Most megint egy másik bér. Csúcsú volt. Hé, ha belül már. Kiállt ki erdőben. Mi hazudok most? Ott is volt valami? Ott is volt valami? Soha. Biliárdozás? Biliárdozás? Így vattak föl akkor. Mit tett kód? Tett kód? Ja. Az nem, de az arcodról is tesztetem mindjárt. Ugyan, azt nem A feleségének. Hát a szélsőséget távolni kell, nem? Ugye férfiak azok, akik... Azt mondják, a majomnál fogka szebb már fűnyeremény. Nem úgy van ez, de hát azért a munka is... Ami itt van, az a lényeg. Persze. A munka dönteni. és egy kalászai tárgyát. Megkezdenénk ezt a kis játékot, nevezett csigafuttatást. Elvileg 26 vagy 27 párunk van, ami nem nevezhető rossznak, hála Istennek. Még hárman jelentkeznek. Az első párban Pap Roland és ifjú Nagy Gábor kettősét kérném ide a csigafutató asztalhoz. Roli, Gábor, gyertek! Ez a művelet lényege. Minél előbb célba kell juttatni a csigát. Heteker. Tehát akkor egy gyöpszer sárosnak, vagy gyöpszer, fél gyöpszer viadolt láthatunk. A rajtra lehet kezdeni tekerni. Betty lesz a célbíró, célfotónk nincs, ha bár a Sanyi talán fölveszi, és akkor azt is meg tudjuk nézni, hogy ki nyer. Elkészülni, vigyázz, kész, nagy! Tekerjük a csigákat! Jaj, de lassúak ezek a csigák, hát csajok! Gyerünk, tekerjétek a csigát! És hát egy csiga szemhosznyival Gábor nyert. Rolandnak köszönjük a küzdelmet, kicsit többet vártam a rendőrbácsitól, de hát sajnos... Aha. A következő páros Méreg János és Bálint László. Kis korbeli különbség ugyan van, de talán Laci bácsi rutinja kompenzálja ezt a kicsit öregebb életkort. Startállásban legyenek a csigák. Uraim, felkészültek? Elkészülni? Vigyázz! Kész? Mehet! Tekerjük a csigát! Tekerjük! Oda jól tekerjük azt a csigát! Nyomjuk meg! Gyorsan is! Még ki is ugrasztotta a pályáról! Gratulálunk, János! Következő körbe jutottál! A harmadik megmérettetés IMC, azaz Horváth Imre és Molnár Zoltán küzdelme lesz, magyarul a S zenészei. Ismerkednek az urak
a csiga futtató műszerrel. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, gyerünk, tekerjük meg a csigát, tekerjük meg, menjenek a csigák. Igen, igen, igen. Gyorsabban, gyorsabban, gyorsabban. És Imi bácsinyák, a hazai pálya előnye megmutatkozott. Következő körben Körmendi Dominik és Herr Csoknyai Levente. Na fiatalok, tessék beállítani a kényelmes tekerési pozíciót, elkészülni, vigyázz, kész, rajt! Tekerjük, tekerjük, tekerjük meg a csigát, tekerjük a csigát! Gyorsabban, gyerünk fiatalok, gyerünk, gyerünk, ki élt előbb, és Dominik vezet, Dominik nyer! Köszönjük, a következő körbe jutottál. Következő párosunk. Nagy Kornél és Bagi Bence küzdelme lesz. Elkészülni fiatalok, nem csalunk, nem tekerünk addig, nem feszítjük a zsinort, nem érünk hozzá. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt! Tekerjük meg a csigát! Kornél, gyerünk, gyerünk, ne hagyd magad! Fejfej mellett van meg a csigát. Éles befutó és te Kornél győzött. Köszönjük Bencének! Óriási hajrával győzött Cserven Félix és Körmendi Kitti. Életkorban hasonlóak a fiatalok. Ők következnek. Egy fiú, lány csatát láthatunk. Hölgyem, uram, elkészülni. Vigyázz, kész vagy! Tekerjük meg a csigát! Ne aludjon az a csiga! Gyerünk, gyerünk, tekerjétek mind a ketten! Ne aludjon a csiga! Gyerünk, gyerünk, ismét a futó! És Kitti győzött! Egy győzelem ismerik a győzszerem! Ez Rajci győzelem! Köszönjük szépen! Gratuláljunk! Köszönjük! A következő körbe lép. Egyébként még folyamatosan lehet jelentkezni, Rita, látom téged is érdekel a csigafuttatás, úgyhogy légy szíves, jelentkezz. A következő körben Kelemen József, mester, és Horváth Zoltán, Ráda Zoli bácsi. Keressük Zoli bácsi, tessék jönni. Hol a Zoli bácsi? Keressük meg a Zoli bácsit. Hol a Zoli bácsi? Tűzoltó parancsnok úr. Hölgyeim és uraim, Kelemen József és Horváth Zoltán, Kálmán. Megkezdje a küzdelmet, elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük már a csigát! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Nagyon jól jönnek a csigák, óriási küzdelem van a pályán. A kettes pályán Zoli bácsi vezet, Jóska bátya és Zoli bácsi nyert a következő fordulóban. Jutott, gratulálunk neki! Hölgyeim és uraim, a nagyobb küzdelme következik szó szerint, a gyöpszerről. Pálinka, oj! Gyerünk! Tekerjük meg a csigát! Hadd nézzük a családi győzet! És nagyon szoros kapcsolatban számítatunk! És az idősebbik nyert egy csigafáj hosszal! Köszönjük szépen! Rocker Mátyás úr és Szál Tamás a következő a sorban. Száltói bácsi jöjjön kérem, Magyi bácsi parancsolj, foglaljátok el a startpozíciót. Egy igazi szároslaki megmérettetés az ifjabb és idősebb korosztályból. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát! Megforozzon meg a csigát, gyerünk, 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 nyomjuk neki! Óriási! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! És Tamás, gratulálunk, következő fordulóba jutottál. Csoknyai Géza,
Gyöpszer Gyönnye és Süle József, Táplánszentkereszt Dísze a következő páros. A sógorok, így is mondhatnánk. Kérem szépen, még nem láttam Orbán Zoltán és Lőncsér Júlia jelentkezését, úgyhogy most be fogjuk írni őket. Uraim, a hosszú hajóak küzdelme következik. Akár mondhatnám azt is a kislányok. Kérem szépen, elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát! Nézzük meg a gyöpszeri győzelem! Hát kézzám te a sorra koncentrációban, úgy nézem. Amíg érve a csiga, és egy kerék orosznyi hosszal győzött a Süle úr, további tessék jönni, nem kell félni, a csigák nem maradnak, csendben másnak, illetve gurulnak. Szerintem ezek a csigáknál így, ugye a hölgyekre néznek, jönnek majd maguktól is, úgyhogy nem lesz probléma itt a tekeréssel. Hölgyeim, elkészülni, vigyázz, kész, tekerjük meg a csigát! Ha nézzük, Lukács Ildikó nem vesztett a mai lendületéből, ugyanúgy jönnek a csigája, mint tavaly, és rajt győzelemmel Ildikó tovább jutott. Nagyon szépen köszönjük, következő fordulóba jutottál. Akkor most jöjjön egy igazi, zöbszeli fiatalok megmérettetése Sóvári Bendegúz és Sóvári család személyében. Startpozíciót elfoglalni, kérem tisztelettel, elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát! Ki az ügyes hát a Sóvári családban, értjük? Nem hallom, hogy szurkolnának itt a hölgyek urak, biztosok őket, gyerünk! És az ifjabbik jobban áll, nem hiába kalóznak van kifejezve, és beállózott Bendegúz, nézzük mi lesz a végkifejlett Bendegúznyát. Elbedobással. A jobb és a bal kéz mondhatni, azaz Nagy Lászlóné Orbán Ildikó és Csokjai Beáta küzdelme fog következni az elkövetkező percekben. Ildikém, ne bújkál, gyere, fiam, merre vagy? Ildi! Hol az Ildi? A gyöpszeri belügyi és pénzügyminiszter közvetlen harca következik. Na kérem tisztelettel, látjátok a csigákat? Nagyon jó. Izguloksz. Na nézzük, belügy vagy pénzügy? Pénzügy vagy belügy? Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát! Úgy, gyerünk, tekerjük, hogy törjön le a két, úgy is, gyerünk! Hát a belügy jobban áll. Ha ilyen gyöngik leszünk a pénzügyekben, akkor nem csodálatos lesz a mai nap. Gratulálok a belügyminiszter asszonynak. Átadom az írtjáját. Tekerjük meg a csigát! Gyerünk, fiúkat, lányok megelőznek bennünket a következő fordulóba, gyerünk! Malikám, nyomjad! Hát igen, egy csiga hosszal. Köszönjük, Balázs, következő fordulóba jutottál. Rajtod állni, nagy pozíciót elfoglalni. Ó, kérem tisztelettel. Tehát, elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát, nézzük, nagyon ügyesek a hölgyek. Nézzük a végkifejletet, még vezet az Edina, és Edina győzött. Csodálatos mérkőzés volt. Gratulálunk Edinának, a következő fordulóban visszavárjuk. Vasútállomási hegyvidék részről egy vasutas. Ugye? Hát szegény. Na kérem tisztelettel elkészülni. Vigyázz, kész. Rajt! Tekerjük meg a csigát! Gyerünk! A győzelem a német családban van, ez már biztos. Nagyon együtt vannak a csigát, nem dualizem testvérek. Gyerünk! Ez a győzelem itt melbedobással. Jól látom, Gabi bácsi. Kérem szépen, egy Szombathelyre elszármazott fiatalember várok ide, elvezet Orbán Zoltánt
és kedves párját, Gölöcsér Júliát. Közzolikám, hogyha te olyan mellmagasságban jobbra le fogsz nézni, szerintem nem nyersz. Vagyis balra most már így. Na kérem tisztelettel, hát a családi harc elkezdődik. Egy lassan topaszodó fiatalember és egy gyönyörű hölgy. Vajon kinek drukkolunk, ugye? Na kérem tisztelettel elkészülni, vigyázz! Kész! Rejt! Tessék, tekerjünk meg a csigát! Juliskám, gyerünk! Nehogy, hogy elhozzon! Akkor a kezem van, mint a pékmafát. Gyerünk, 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 gyerünk! Nagyon együtt lesz, és Zoltán jutott tovább. Ebből családi vita is alakulhat ki. És Tóth Szilárd küzdelme következik. És megkérném szervezőtársamat, hogy néhány szóval. Két versenyről akkor elkészülni, vigyázz, rajt! Egy, kettő, Szilárd, gyerünk, gyerünk, Szilárd, Szilárd, erősebben ez a Szilárd, ne futjál már gyorsabban, Szilárd gyorsabban teszi. 5, 4, 3, 2, nézzük a Szilárd! Egy unoka nagymama küzdelem következik, még hozzá Tóth Mihályné és Szatmári Levente személyében. Valószínűleg itt is családi győzelem fog szünetni az első körben. Elkészülni, kicsit feszítsük meg a kötelet, feszíts meg tekerést. Elkészülni, vigyázz, kész, nagy, gyerünk, mehet, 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 mehet. Tekerjük meg a csigákat, kedves nagymama. Tekerjük meg a csigát. Hát a nagymama nagyon ügyes kezd lenni, és győzött. Gratulálunk a nagymamának. Következő párosítás. A főzőmesterünk Lajos és kedves fia fog megmérettetni. Megnézzük, hogy a rutin vagy az erő. A rutin vagy az erő. Elkészülni. Vigyázz. Kész. Babgulyás. Nagy! Gyerünk, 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 gyerünk! Tekerjük meg! Hát eddig Lolika nagyon... Lajoskám, gyernek úgy voltak meg a csigát! Hely Lajos! Hely Lajos! Mit mond az asszony? Köszönjük, egy kis táncot is feladott a vesztesnél! Nagy Gábor és Barti Szabolcs! Azt szeretném még kérni, hogy egy kislány jelentkezett, a Krisztike, neki egy párt keresnénk. Valaki kislány jelentkezzen még, vagy kisfiú, aki még nem játszott. Gyerekek, gyertek játszani! Gyertek, jelentkezzetek! Elnézést kérünk a fiataloktól, az éjjátszat kivitelezőitől és felügyelőitől. Napjaim és uraim, akkor elkészülni, vigyázz, kész, rajt! Hát, Lusikám, a sátorállítás jobban ment, azért azt látom. Gabi bácsi saját csigája. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát, nézzük meg, hogyan jönnek a csigák nagyon futnak, oda jönnek ennek a csigák. Csanád, nagyon jól tekeri a csigát, és a csanád befutott. Gratulálunk! Még valaki? Esetleg? Csilla? Esetleg pár
Nézzük, Evelyn. No. Hát miért nem? Kedves anyuka, valakinek jönni kell a Tóth családból. Tessék jönni. Igen, a Szépkorúak kórusában. Éva néném, hát te tökéletes lettel ide, én már látom. Gyere csak, légy szépen. Gyere, gyere, gyere. Gyere gyorsan. Hát éppen, hogy rád néztem. Nagyon jó párosítás. Szőke Éva és Gerencsér Csilla. Na hölgyeim, elkészülni. Vigyázz. Kész. Rajt, tekerjük meg a csigát. Oda néz, nagyon együtt jönnek a csigák, talán picit az Éva van előbbre. Egy kis centit, nézzük mi lesz a végkifejlet. Óriási napodó és Éva néném a következő fordulóba jutott. Köszönjük! Tehát akkor elkészülni, megfogjuk a csigákat, odaim. Vigyázz, kész, rajt! Fussanak a csigák! Gyerünk, tekerjünk meg a csigákat! Óriási verseny alakul ki, a horvát nagy párosításban Nagy Gábor vezet, egy csigahosszal és befutó. Hát Timi bácsi maradt az ellénél, úgy látom. Törmendi Dominik és Nagy Kornél tüntelme várható. Elkészülni, vigyázz, kész, hogy, tekerjük meg a csigát, nézzük milyen ügyesen, lehet biztatni a játékosokat, hajrá Kornél, hajrá Domi, Kornél óriási előégetett szert és győz. Következő fordulóba jutottál. Elkészülni, vigyázz, kész, rögt! Mehet a csiga, tekerjük meg a csigát. Nézzük neki, a fiúban. A fiú vagy a lány az ügyesebb. Eddig a Kristóf nagyon jól áll, a Kristóf nagyon jól áll, és Kristóf goldot. Kittinek köszönjük szépen. Na kérem szépen, idősebb Nagy Attila és Horváth Zoltán, azaz Rebe Zoli bácsi a következő. Na kérem szépen. Na kérem tisztelettel elkészülni. Feszítsük meg a köteleket, vigyázz, kész, rajt, mehet! Na kérem szépen. Nagy úr vezet, és éppen a csat elején. Attila tovább jutották, gratulálunk. Méreg János úr és Süle József úr küzdelme várható a következőkben. Na kérem szépen! Hölgyeim, uraim, életkorban azonosak a fiatal urak, tehát nézzük ezt a küzdelmet. Fiatal emberek, arra megkérnélek benneteket, hogy oldalra, mindenki láthassa a küzdelmet. Srácok, oldalra tessék, hogy lássák a órási csigafuttatást. Jannikám, Józsikám, elkészültetek? Egy bólintást kifelé, a csapatnak, lányomnak a trikót, és elkészülni, vigyázz, kész, rajt, mehet! Na kérem szépen, nézzük azt a csigafuttatást! Nagyon jó, és az Jani jutott tovább, gratulálunk neki. Sőt, a madzag is elszakadt. Annyira jó. Nagy lendülettel volt. Megmérkőznek egymással, elkészülni, hölgyeim, vigyázz, kész, nézzenek ránk. Jaj, de jó. Tehát vigyázz, kész, és raj, tekerjük meg a csigát. Elragadt az egyik csiga, mi történt vele? Tekerjük meg. Nagyon jó. Hát, gyökszerem maradt a győzelem. Szál Tamás és Szí Balázs küzdelme a következő.
Kérem szépen, így vannak. Kérem szépen. Ismétes nemes küzdelem. Jó. Technikai szünet van, mert a csigának a madzagja kijött. A csigát. A csigának a madzagja szakadt le, egy rendkívül erős fiatalember tett róla. Semmi gond, azonnal megoldjuk a helyzetet. Ki lesz az ügyesebb, a fiatalabb vagy az idősebb generáció? Nagyon együtt haladnak a csigák, célfotóra lesz szükség, és a Tamás nyer. Köszönjük Balázsnak! A hölgyeim, foglaljuk el a pólpozíciót. Zsinórokat meg lehet kissé feszíteni, ha gondolják. Nem elhúzni, csak megfeszíteni. És elkészülni, vigyázz kész. Rajt! Tekerjük meg a csigát! Tekerjük meg a csigát! Tekerjük meg! Nagyon jól tekernek itt ezen az oldalon. Vezet is a csiga. Ez egy villámbefutó volt. Edina továbbítok. Köszönjük! Gratulálunk! A következő párosítást nézzük akkor. Tehát ezek már az úgynevezett középdöntők. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát. Gyerünk, Bendeg úr, ne hagyd magad. Tekerjük azt a csigát, tekerjük. És Német úr jutott a következő fordulóba. Köszönjük. Gyere Zoli! Jól vetélkedő, igen. Figyelem! Elkészülni, vigyázz, rajt! Hajrá! Zoli! Szilárd, jobb! Hát igen. Nagymama unoka szerű küzdelem, csak most a család lesz a másik. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát, nézzük ki az ügyesen, gyerünk család! Nézzük, hát úgy nézem, hogy itt most, hát kérem szépen a Maria néni ügyesebb. Következő fordulóba jutott. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt! Ismét népszerű küzdelem folyik, nézzük mi a helyzet, A csigánynak a szülő atya úgy néz ki, hogy vereséget szenved. Elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát, nézzük, hogy a Kristóf vagy a Kornél lesz az ügyesebb, eddig Kornél elég jól vezet, nézzük meg mi lesz a végeredmény, és Kornél került ki győztesen. Kristófnak gratulálunk és köszönjük a ugyanott gabonával foglalkoznak, de itt most kénytelenek lesznek ezzel a két szép állattal megbirkózni, illetve egymással. Megfeszíthetjük a köteleket,
Elkészülni, vigyázz, kész, rajt! Tekerjük meg a csigát! Nézzük azt a csigát, hogyan fut! Eddig a Attila jobban áll, de a Jani nagyon közelít, óriási befutó is! Győzött! Attila! A hazai pálya előnye, itt a gyöpszeren, a zöld gyöpszeren. Kelemen Ildikó és Kalkó Dezsőné. Na kérem tisztelettel! Hol a párja az Ildikónak? Igen, érkezik az Edina. Nagyon jó. Na hölgyeim! Elkészültek? Köszönöm. Vigyázz! Kész! Nagy! Tekerjük meg a csigát, nézzük ki az ügyesen! Fúj, nagyon jó tekerőd vannak! Azt hiszem, otthon nem gond a diódarálás! Gyerünk, és az Ildikó nyeri a küzdelmet! Óriási befutó volt! Gratulálok, Ildi! Elkészülni! Vigyázz! Kész! Nagy! Tekerjük meg a csigát, fiatalokat! Nagyon jó tekerés megy! Háziasszonyok figyelmébe ajánlom! Diódarálás a tökéletes! A kezdés. Technikai információ. Az IR szakban még lehet jelentkezni. A kezdésnek az időpontja fél 6 lesz. Gabi bácsi majd koordinálja a dolgokat. Na kérem szépen elkészülni. Vigyázz! Kész! Tekerjük meg a csigát! Nézzük ki megy jobban. Nagyon együtt haladnak a csigák. Tájfejlenek vannak a csigák, hölgyeim és uraim. És nézzük. Hát igen, Marci. Egy hajszállal. Akkor na hölgyeim és uraim, turkoljunk a Lalikának, a gyöpszeri és az elszármazott gyöpszeri küzdelme következik. Természetesen a gyöpszerinek szurkolunk. Hajrá Lalika! Elkészülni, vigyázz, kész, hajt, tekerjük meg! Na Lajos, most mutasd meg milyen erős vagy, gyerünk, nyomd meg azt a csigát, teker meg! Nagyon együtt vannak a csigák, és igen, bizonyította a fiatalság, az erő. Gratulálok! Hozzá Németh Csaba és Nagy Kornél küzdelmet. Hölgyeim és uraim, a döntő következik. Tehát biztatni a résztvevőket, elkészülni, vigyázz, kész, nagy, tekerjük el a csigát! Nézzük meg, hol a kerül a gyűjtőn, hajrá! Kornél Csaba! Győzött! Nagy Kornél a gyerekkategória győztese! Gratulálunk! Köszönjük! Ifjabb Nagy Gábor a felnőtt kategóriában, mert még csak elődöntő, mert 4-en vannak. Gábor, nem javaslom, hogy jobbra néz. Tehát elkészülni, vigyázz, kész, rajt! Tekerjünk meg a csiget! Ildikó egy csiga hosszal vezet! De hozható el az elő! És nem hozható, mert Ildikó döntőben van. Az erő és az erő. A rutin és a fiatalság küzdelme. Nagyon koncentrálnak a csigákra, szinte úgy érzem, hogy magukhoz vonnák őket. Na kérem tisztelettel elkészülni, vigyázz, kész, rajt, tekerjük meg a csigát, óriási csigaputtatásban vagyunk, nagyon együtt halad a vezem, Hercél és Lajos a döntőben. Attila bírta, de hát a fiatalsága bírni nem lehet. Gratulálom Lajos. Tehát akkor hölgyeim és uraim, már csak egy, azaz egy küzdelem van a végére. Még hozzá Kelemen Ildikó és ifjabb Németh Lajos a döntőben. A csiga futtatói bajnoki cím a tét. A győzelem a gyöpszeren marad. A hölgy és az ifjú küzdelme következik. Elkészülni? Vigyázz! Nem csalunk! Kész! Hey! Tekerjük meg a csigát! Az Ildinek a csigája jobban halad!
csigán. Úgy látszik, hogy melbedobással nyert az a csiga, ami nem is csodálkozom. Hölgyeim és uraim, akkor egy eredményhirdetést szeretnék szolgáltatni, mert az okleveleket később fogjuk átadni, de a gyermek kategóriát, egyértelműen Nagy Kornél nyerte meg, egy tapsot kérnék neki. Köszönjük! A felnőtt kategóriában pedig melbedobással Kelemen Ildikó, tehát Lajoska Mimbir az ifjú asszonnyal. Gratulálunk Ildinek, köszönjük a részvételt, a díjat majd későbbiekben a vacsora után átadjuk. Hova lett a kesztyű? A bőrújjat, nézd, hát ebbe kellett volna lenni. Te próbálod? A kesztyűjak hol van, Gábor? A kesztyűjak hol van? Itt volt az előbb. Jó, ott van, be is nevezett itt a... Mami, majdnem jó. Eszprimbe jár az egyetemre, informatikára. Maradt. Fordítva van. Nem szakkollégiszta, de nem? Szakkollégiszta, mert ő a központi kollégiumban van. Itt van, megvan. Add a zsebedbe. Menjél, amit előttél. Megmondtam én,
Aranyos, szép kis lábra,
csók.